Csak volt, karácsonyi műsorát bemutatjuk. Fogadják szeretettel! Újra itt a szép karácsony, szikrázik minden hó kiheszel. Szól és gyertya lobban, ünnepek ünnepei. Jézus Krisztus hála néked, Isten fia megváltó, értünk jöttél el a földre, te rád vártunk megváltó. Újra itt a szép karácsony, szikrázik minden hó piheszál. Csengő szól és gyertya lobban, ünnepek ünnepei van már. Mintegy 2000 éve történt, Augustus császár tartsanak népszámlálást az egész római birodalomba. Mindenki elment saját városába, hogy felírassa magát. József is elment Galilea Nazaret nevű városából Júdeába, Betlehembe, hogy ott összeírják feleségével együtt Máriával, aki áldott állapotban volt. Azon a vidéken pásztorok tanyáztak, akik ének idején a szabad ég alatt őrizték anyáikat. Egyszer csak egy angyal jelent meg előttük. Mennyből az angyal eljött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve menve lássátok, lássátok, Istennek fia, aki született jászolban, jászolban. Kezdődni őket valóban, valóban. Betlehemi csillag szelítvénye mellett ma égen és földön angyalok lebegnek. Isten hívői könnyedve dalolnak, békességet, boldogságot földi vándorolnak. Ne féljetek, mert jó hírt tudatok veletek, amely az egész nép örömére lesz. Ma született Dávid városában megváltótuk Krisztus az Úr. Íme a jel, amelyről felismerhetitek őt. Találtok egy gyermeket játszolva fektetve, pólyába takarva, pásztorok keljünk fel. Hamar induljunk el, Betlehem városába, rongyos istálocskába, siessünk, ne késünk, hogy mielőbb hamar odaérhessünk. Menjünk el Betlehembe, lássuk azt a nagy eseményt, amit az Úr által tudatott velünk. A pásztorok a falu mellett báránykákat legeltetnek. Hirdetik az éneken, dicsőség az Istennek. Dicsőség legyen az Istennek. Dicsőség mennyben az Istennek. Az angyali serege igazi énekelnek. Dicsőség, dicsőség Istennek, békesség az embernek, békesség földön az embernek. Az az igaz szeretet, a kis Jézushoz vezet. Békesség, békesség embernek. És ezután napkeletről szép ragyogó csillag feltűnt, és elindult nyugatra 3. Menj hát, Boldizsár, Afrikából indult, Afrikából indult. Menj hát, Boldizsár, Gáspár és Alisz. Hosszú volt az útjuk, igen megéheztek, igen elfáradtak. Megették a mannájukat, egy morzsát se hagytak. Kerjek, kerjek, kis derecske, betlehemi hercegecske, hogy miértünk sok jót tettél,
pokoltól megmentettél, Jézus egyen nincsen paplan, jaj, de fázik az ártatlan, hogy is lehetne bundája, elveszett a báránykája. Adjon Isten Jézusunk, Jézusunk, három király mi vagyunk, lángos csillag elfelettünk, gyalog jöttünk, mert sietünk. Kis Júlocska mondta, biztos itt lakik a Jézus Krisztus, menj hát király a nevem, segíts édes Istenem! Isten fia, jó napot, jó napot! Nem vagyunk mi vénpapok, úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél. Benéztünk hát kicsit hozzád, üdvösségünk égi ország. Gáspár volnék a féle, földi király személye. Adjon Isten megváltó, megváltó, jöttünk Menegországból. Földkolbászunk is mind elfogyott, fényes csizmánk is megrogyott. Hoztunk aranyat 6 marékkal, töményt egész vasfazékkal. Én vagyok a boldizsár, aki szeresen király. Irul-pirul Mária, Mária, boldogságos kismama, hulló könnye záporánát, alig látja Jézuskáját, a sok pásztor még muzsikál. Meg is kéne szoktatni már, kedves három királyok, jó éjszakát kívánok! Szent karácsony eljött, az ég a száll, ünnepeljük boldogan fényes éjszakát. Szent karácsony eljött, az ég a földre száll, gyertyafényben ünnepeljük át az éjszakát. Nem lehet már egyedül senki, az angyalok vigyáznak rá. A szeretet itt van, és bekopogtat majd neked is szíved ajtaján. Itt vagyok én is, átölellek, ha kell, csak fogadj el, s engedj közel. Vigyázok rád, és veled leszek, amíg csak élsz, csak fogadj el. Fényes éjszakát, szent karácsony eljött, az ég a földre száll, gyertyafényben ünnepeljük át az éjszakát. Szent karácsony eljött, az ég a földre száll, ünnepeljük boldogan fényes éjszakát. Na gyere!